Megtaláltuk az ideális otthont önnek, ha egy nyugodt, csendes kisközségbe szeretne költözni, távol a nagyváros nyüzsgésétől, ám ha mégsem akarna azért annyira elszakadni a civilizációtól. Szombathelytől mindössze 5 percnyire vagyunk, Táplán-Szentkereszten, és egy elbűvölő ingatlant mutatok most önnek. Ha szeretne egy olyan házat, amelynek kertjének végében egy patak csörgedez, ha szeretne egy olyan utcában lakni, ahol nincs átmenő forgalom, és ha fontos önnek az igényesség, a szép otthon, nos akkor maradjon velem. Lehet, hogy épp az ön új otthonát mutatom most be. Az itt látható 260 négyzetméteres ingatlan egy sor olyan tulajdonsággal rendelkezik, amely az átlag fölé emeli. A kandalló vízteres kialakítású, vagyis rásegít a fűtésre. A gázkazán a radiátorokat és a padlót is melegíti. Az épület galériás stílusban került kialakításra, 6 szoba található az ingatlanban. A kedvencem a master bedroom, vagyis a fő hálószoba, ugyanis ez külön fürdőszobával rendelkezik. És most beszéljünk egy picit az ingatlan áráról. Ma Magyarországon nagyon ritka, hogy egy ilyen nagyszerű állapotban lévő, csodaszép környezetben épült 260 négyzetméteres ingatlan csupán 117 millió forintba kerül. Ha körbenézek, látom a gondozott, szép 1300 négyzetméteres kertet, melynek a végében a Gyöngyös patak csörgedez. Ha hozzáveszem a végtelen nyugalmat és kedvességet, amit ez a település nyújt az itt élőknek, akkor elmondhatom, hogy az ár nagyon jutányos. Költözön ön is a Szombathelytől csupán 5 percre található barátságos Táplán-Szentkeresztre, ráadásul egy ilyen igényes, szép házba. Ha felkeltettem az érdeklődését, kérem vegye fel velünk a kapcsolatot a következő elérhetőségen.